Népzene és néptánc hagyományaink átörökítésének egyik legsikeresebb példája a táncház, amelynek az egész Kárpát-medencében rengeteg követője van. A brassói evangélikus egyházközség rendezvénytermében most mégsem táncházasok járják a mezőségi csárdást, hanem olyan kezdő felnőttek, akik néptánc csoportos gyermekeiktől kívánták meg, hogy ők is részesei lehessenek ennek a hagyományos mozgásvilágnak. Ápoljuk a magyar kultúrát, az erdélyi hagyományokat, és tánc után énekelni tanulunk. Ez egy külön jó dolog. Ezek a szülők addig nem táncoltak, a néptánccal nem volt semmi kapcsolatuk. Hát itt indultak el, itt kezdtek táncolni. Mindez Koszta Enikő brassói evangélikus lelkésznőnek köszönhető, aki Szamosújváron olyan családban nevelkedett, ahol az élet szerves része volt a tánc és az ének. Ahogy eltávolodtam a szülőföldemtől, Barcaságra kerültem Brassóba, szerettem volna valamit ott is kezdeni ezzel az értékkel, hiszen én úgy tekintek a népzenére, a népdalokra, a néptáncra, mint egy örök érték, amit kaptunk az őseinktől, és szerettem volna ezt tovább vinni és benne maradni. Míg gyermekei kicsik voltak, nem ért rá a néptánccal foglalkozni, ám egyre nőtt az igény gyermek és ifjúsági néptánc csoportra, így aztán két csoporttal indultak Mátka néven. Mára egész Mátka család alakult ki, táncolnak az aprók, az általános és középiskolások és a felnőttek. Sőt, saját dalcsoportjuk és zenekaruk is van. Ez pedig már az idei tánctábor, amelyet a Brassó megyei Halmágyon tartottak. A lelkésznő gyermekei kezdettől tagjai a Mátkának. Teljes mértékben beleszülettem ebbe a népi kultúrába, és már gyerekkorom óta felkelt bennem egy ilyen érdeklődés. Én először néptáncoltam, és amikor megalakult ez a néptánccsoport, akkor én egyből beálltam, mert édesanyám alapította, és 2017-ben megkezdődött a hangszeroktatás is. A hangszeroktatás két Petőfi Sándor ösztöndíjasnak köszönhető. Kezdetben Szamek Lili hegedűre, Illés Gábor kobozra és furujára tanította a gyermekeket. Ahogy bővült a zenélés iránti érdeklődés, úgy szaporodtak a hangszerek is. Ma már eljutottunk oda, hogy fellépéseket is képesek lezenélni ezek a gyerekek. A néptánccsoportnak a koreográfiáit tudja kísérni több hangszer összeállításban, és itt az edzőtáborban is, amely a második, ma már tulajdonképpen ők zenélnek az oktatáson, a tánc alá, illetve este a táncházakban. A lányok dalcsoportja a fák árnyékába menekül a meleg elől, próbájukat a 100 erőt templom kertjében tartják. Ebéd után mindenkinek kijár a pihenés, táncosok, muzsikusok, énekesek egyaránt gyűjtik erejüket a délutáni próbára és az esti táncházra. A Mátka csoportok második alkalommal vettek részt a gyermek- és ifjúsági néptánc együttesek perkői találkozóján, amelyet a Kézdi Szentlélek fölé magasodó Szenthegyen tartanak, a Szent István kápolna szomszédságában. Idén 48 néptánc csoport, 1300 táncosa mutatkozott be. Körömmel jövünk, készülünk mindig, gyerekek is nagyon jól érzik magukat, mivel hogy itt 1300 hasonló gondolkozású gyerekkel még találkoznak, ismerkedhetnek is. A fesztiválon nagy előnyt jelent az élő zene. A Mátka család két csoportját saját zenekara kísérte. Ez így még jobban erősíti a Mátka kultuszt, úgymond, mert egymásnak zenélünk, egymásnak táncolunk, és ezzel még szorosabb lett a kapcsolat a tagok között. A perkői bemutatkozás fontos a Mátka család életében, hisz egyben tapasztalatot is gyűjthetnek arról, mit és hogyan táncolnak mások. De számukra mégiscsak az otthoni brassói fellépések a legjelentősebbek, ahol a csoportok külön-külön és együtt is nagy sikert aratnak. Tánctudásuk és példás összetartozásuk ünneppé varázsolja fellépéseiket.